Nem tudom. Nem tudom, és most ez nem is érdekel. Dolgoznom kell. Majd délután ráérek ezen dolgozni. Jó, Jó? na, Oké. jó, oké, hello, Matthijsszal beszéltem már bármit. Beszéltek? Jó, oké. Jó, szép, jó. Hello. Hogy majd a Bayern München, tudod? Csak hát ők azért, ezek az edzők azért megneszelik ám, hogy ott, ha én egy picit is okosabb vagyok, akkor az Uli széttapossa az arcomat. Egy tűsarkú cipővel. És nem ment oda. Julio Nagelsmann, ugye ő kidobódott. Hát és most bizalmat kapott, ami csak a németeket verjék el bármilyen szinten is. Igen. Ugye hát ez az alap... Meg is verték el, de most a Nagelsmann alatt, igen. Hát nem is volt probléma. Hát a Zanét még ki is állították. Na most ez a Ralf Rangnick nevezetű fickó 1,5 millió eurót keres az osztrák labdarúgó szövetségnél. Jön a Bayern München, mondták neki, hogy akkor figyelj Ralf, 10-et adunk neked évente, csak gyere. Tehát 8-szor annyi fizetést ígértek neki, és erre Ralf Rangnick azt mondta, nem érdekeltek. Ennél a válogatott, és ennek a fickónak most a hitelét és a lelkét nézzétek, hogy elment valahová dolgozni, a Bayernnél a világ egyik legjobb csapatánál, igaz, hogy állandó tűz alatt áll, mert mindenki lőne rá, főként ugye az elnöki lakosztályból, és azt mondja, hogy jó, hagyjatok engem békén, itt vagyok az osztrákoknál, jól érzem magam, hagynak alkotni. Már most egy új stadion felépítését vizionálja, mert az ÖFB bizalmat szavazott neki. És ezért ő cserébe azt mondja, jó srácok, ott van a Hanapi stadion, hát ez egy kicsit kevés lesz nekünk, építsünk egy újat. És az osztrákok benyaltak, és teljes hatalmat adnak neki. Nem mellesleg a Tuchel 12 milliót keresett a Bayernnél, és a Rangnicknak még azt sem adták volna meg. Úgy, hogy a Bayern beszorult helyzetben volt teljességgel. Hát ugye akkor beszélhetünk Thomas Tuchelről, akiről ugye 2 adással ezelőtt arról tárgyaltunk, hogy ő aztán visszamondja, sok dolog érdekli, de a Bayern München egyáltalán nem. Akkor Hansi Flick, akit ugye kidobtak, aztán Tehát most kidobták a Nagelsmannt, visszahívják. Kidobták a Tuchelt, könyörögnek, hogy mégsem menj el, és kidobták Hansi Flicket, akit most megint visszahívnának. Hihetetlen. De ők mind tudják, hogy működik a Bayern belülről, tehát mind látták már. Egy rohadás, tehát nekik nincs kedvük ott állni a bűzbe. Hajtson ki a körforgalomból a harmadik kijáratnál, 302 jelzésre. Вон парк какой-то. Чёртово колесо. Igen, már elnézést. Igen, bocsánat. Hát ki vagyok borulva, mert ez az öreg, ez nem veszi észre magát, tudod? Még mindig azt hiszi, hogy ő rakta föl a napot az égre. Hogy ilyen egyszerűen fogalmazza. Ami igaz, csak be kéne fejezni, és otthonról élvezni azt, amit fölrakott. Úgy, pontosan, úgy van. 70 valahány, és nem akkorra van a baj. Nincs az a semben, mert Alex Ferguson csak hülyeségeket csinál. És ezzel, hogy itt 9 edző mondott nekik nemet. Nem, én már lebeszéltem vele, hogy ha majd jövök, akkor találkozom, csak még azt kell veszni, hogy melyik nap, hány óra. Jó, akkor most tudsz vele találkozni, ha mész. Igen. Ha most meg kiszámolod a izét, a májust, akkor te meg 2 hét nem múlva... Nem tudom kiszámolni. Jó, mert még van ez a hét. Persze. Hát jó, nem kell most kiszámolni, ha... Jó, csak mikor odaadja, mondom, biztos jó, ha nem stimmel, úgyis azt oda szólja. Mondom, ja, jó, az egyszer volt, mondom 5 euró eltérés, de mondom, hogy most nem hiszem, hogy át akarsz mondani, de hogy is akkor, de hogy is. Ja. Jó, oké. Jó. Ennyi. Jó. Oké, hello. Egyébként nincs a listán rajta Markednél. Az mit jelent? Itt van előttem a lista. Ja, tegnap... De most ráírtam papírra. Tegnap így már nyaradt 2-szer is, és most nem akarok már izélni, csak nekem az esik rosszul, hogy te itt szervezel külön programokat a gyerekekkel, mész Debrecenbe, mész Érdre, mentek 3 napot, mit tudom én, Balatonon valahova gyerekekkel külön, és amikor meg... Úgyhogy ha szeretnél valahova elmenni, hát akkor nézzél te is valamit, és akkor menj el. Mit tudom én, nem tudom. Én ezt rád bízom azt, de hát én szervezem meg, hogy te hova mész a gyerekekkel. Nem ez a... Azon a héten nincsenek ott. 25-től 1-ig. Ez nem ez volt a kérdésem. A kérdés az volt, hogy te megszervezted magad, ekkor vissza a gyerekeket, ekkor meg akkor. És a többiben ott vannak nálam Balatonon, amikor ott vannak a többi balatoni emberek. És de ez nem így van, ez az állítás nem helyes. Én ezt nem tudtam, hogy akkor nincsenek ott, ez nekem nem... Pedig direkt elmondtam még azt is, hogy
mi úgy mondjuk, hogy 2, 3, 4 és 5-én jövünk el, de Adrikát lehet, hogy már egy nappal hamarabb onnan meg akar lépni, mert hogy Zsófiék már lent lesznek 2 napja. Másodikán mennek Zsófiék. És ők meddig maradnak? 3 hétig? Igen. Tehát mi hamarabb hazajövünk, mi 19-én hazajövünk. Mi 19-től 19-ig leszünk. És miért mentek olyan korán haza? Mert Adrika szeretne menni itt a barátnőkkel a Verses-Hófi Keremesre, meg utána ott kurva drágák voltak, még drágábbak a jegyek. Meg azt mondták, hogy haza szeretnének jönni, hogy itt legyen, itt is legyenek itt a FIFA, meg mit tudom én mi, hogy legyen itt, nem tudom, itt is egy kis idő. Ja. Hamarosan tartson jobbra. Jó, oké. Meg neked ott úgyis ott vannak izáig. Tehát, hogy Persze, nem ezek keresztül, ez nem oké. nincs semmi más oka. Jó, Nem jó. én szerettem volna venni, hanem a sajtszik inkább. És hazafelé a repülőben mentek? Igen. 400 méter után tartson jobbra. Ezt is szerintem Persze, máskor hát légy szíves, minden. ne így beszéljünk már meg 3-asban a gyerekekkel, jó? Kérlek. Mit? Hát, hogy megyünk haza, meg így, meg úgy. Miért ne jöhetnének veled? Miért magától értetted, hogy veled mennek? Tehát ez is annyira Hát, magadhoz vonod mindent. Tehát én szeretném ilyen közös dátumok vagy dolgokat megbeszélnénk együtt, hogy a karácsonyt is, ahogy már megbeszélt velük, hogy így lesz, meg úgy lesz, és a papához mentek ekkor, nálam vagytok ekkor, azt beszéljük meg először mi 4-en, hogy kéne. Vagy 2-en, és utána 4-en. Jó. Szerintem, nem? Vagy te nem így látod? Hát szerintem te már mondtad a gyerekeknek, hogy menjenek veled haza kocsival, és ők azt mondták, hogy nem, ők haza szeretnének inkább repülni. De édesem, ha te már megbeszélsz velük valamit, mint az is, hogy mennek hozzá ról. Tehát most menjek el a Balatonról, menjek el, mit tudom én, hova menjek. Érted? Tehát most elmész a Debrecenbe, mert ott van az apukád, ott van Nagyi, meg ott van Mesi, oké. De most a Balatonról hova faszokba menjek, érted? Mindegy, hova. Nem tudom, Bécsbe, a Family Park. Ja, persze. Vakációs park. Nem tudom. Jó van. Oké. Kitalálom. Oké. Vagy a Csúsza Parkba, a túloldalra. Füredre? Nem tudom, hol van Csúsza, nem Fűsző megy, nem tudom, hogy hol van. Lehet, hogy Füreden van már. Nem tudom. Füreden voltak, nem tavaly is Adrián a Kittivel. Ja, Kittivel. Igen. A nagypapájával. Mekkora szenvedés volt a visszaút, azt mondta, hogy elrontott valami aslakot. Ebben az a szar, hogy a bármit is mondok, hogy menjünk valahol, ahol nem akarnak, de te mondod, megyünk a kilátóra törpélyekkel, akkor jó, megyünk. Tehát, De én ezt nem is kezdjek. tessék? Én ezzel mit csináljak most ezzel, amit te mondtál? Hogy eddig is úgy volt, hogy ha mentünk valahova, akkor te mondtad, menjünk le Debrecenbe, menjünk el Édesbe, menjünk ide, és mindig jó volt. Most is hát ide olyan nehéz ide. Ha én egyedül akarok menni, hát na, ezt kell akkor megtanulnod, elfelejteni ezt a 3-asba vagyunk, vagy 4-esbe, vigyél magaddal olyat, akivel ők szívesen mennek, és akkor együtt vagytok, csak igen, vannak ott mások. Tehát valamiért, nem tudom. Ha én bedobom, hogy menjünk el 3-asba valahova, hát azért sem vannak oda, kivéve mondjuk most a síelés, az jó volt. Hát az is egy nap, egy éjszaka. Tehát, hogy... De hát ez Hubert, ő a haverjaival akar lenni. Megértem. Én sem az apukámmal szerettem volna lenni, vagy az anyukámmal. Ott voltak a haverok. Hát most is Debrecenbe mentek, utána megint 3 napra mentek, utána megint Érdre mentek. Értem, de megyünk Debrecenbe. Jó, de megyünk Debrecenbe, ott nem 3-an vagyunk. Ott van Papi, vagy ott van Nagyi, ott van Kriszti, jönnek történik. Elmegyünk Mesihez, tehát például ott szeretnek lenni, akkor már ott lesz a medence, ott a kutya, ott a macska, ott lesz Tomi, lehet Eszti is, tehát hogy nem velem vannak 3-an összezárva. Jó, oké. Jó van, majd kitalálok akkor. Oké. Na, beszéltem Matthijszról, azt mondta, hogy már délután tudnak dolgozni, úgyhogy úgy jelentem be őket, hogy már mától. Mivel megmondtad, hogy hívjam fel Matthijst, hogy elindultunk, felhívtam Matthijst, és megkérdeztem, hogy dolgozzanak, és mondta, igen, 1 órától már tudnának dolgozni, ezt már meg is beszéltem. Jó. Azt értem. Csak
Nekem a bejelentés miatt kellett. Jó. Már beszéltem a fiúkkal, mondták, hogy jó. Jó, oké. Jó. Na, akkor jó utat. El ne felejtsek, egyre mennem kell Renéhez. Hát ne felejtsd meg. Kiskönyvemet nem hoztam el, tehát előtte még haza kell újra. 10 óra. Jó. 10 óra, Oké. 11, fél 12, hát hazaérek belőle. Na. Matthijs kitalált, hogy vegyek bicikliket a fiúknak. Mondom, Matthijs, én akkor vittem, hogy 6-ot. Hol ott voltak az emberek? Vagy 5-öt. Erre mondja, én meg már 10-et. Mondom, jó van, és mondom, ez így izé. És hogy minek kell a biciklinek? Ugye már hív a Márkó, lehet ott van a bankba. Fölvettem, hogy a másik Jó, hívd fel. Engem is hívott, csak veled beszéltem. Mondta, hogy együtt beszéltünk az emberekkel. Jó, oké. Oké, hello. Igen. Na ő is szóba jött, tehát ő meg az ő viselkedési stílusa, meg a német kimértség, hát az aztán ég és föld. Tehát nem tűsarkú, meg nem rossz rájszak, hanem világbotrány lenne. Hát ott mindenki teküden a francba, a portugál. És ezek voltak is a befutó. Na, ha azt nézzük, statisztikailag nem erős a fickó. Tetszik a stílusa. És akkor mindenki mondta, hogy de Oli, 5-ször nyertek, 38, nem érdekel. Jó a stílusa, hozzátok ide. Egyébként Kompanyának az érkezését Münchenben ezek a viccgyárosok úgy hasonlították, mintha egy beluga repülőgép, tudjátok, amivel az Airbus alkatrészeket hordják. Ez egy ilyen hatalmas nagy repülőgép, és a lomba szerkezet, szóval, hogy Kompany, amikor megérkezik, egy ilyen nehézkes mozgású fickó megjön a Bayernnek a FC Hollywood nevezetű repülőterére. Szóval már most megkezdték, és akkor folytatom tovább, mert a Musiala, Jamal Musiala, aki egy nagyon tehetséges fickó, és 110 millió euróért vihetnék a